Na. Csattints. Kenjen. Figyelj, lábával, hogy igen. Jöjjön, mindjárt búl. Bólincsál rá. Előre. Tegyed rá. Mi van, haver? Vagy punnyadva, mi? Badd a fejedet. Itt törnék ettől, mindegy őket. Fú, mindjárt búl. Itt van. Jó, geci, már megint. Se volt is. Mindegyik ilyen hülye lesz, amelyiknek ilyen szar van? Hát ez a kos, ez a... Ez a kos. És azok a Ez a kidák, azok film. mi? Mi? Mi van kis csávó? Nem Hallod? Szerezzek a oda függőre, Jó. oda hátra. Ne ríjjál, gyere ide. Te se sírj rá. Gyere, bolyka. Nem, mert bele tisztuk a húgyba, barkulás. Mi van? Ez mi ez, hogy itt ilyen gyárban ilyen toskék vannak? Ez hogy? Tudom, hát gondolom itt van valakinek valami terciája, aztán azt hiszi, hogy itt minden jó helyen van. Figyelj, húzd a kezd, semmi. Figyelj. Megegyetek? Gyere, csimbó.